Vámpíros estét kívánok, vértestvérek és bártulajdonos jelöltek. Ez itt már a Blood Bar Tycoon 4. epizódja, ahol a vendégek szomja oldhatatlan, a munkaerő halandó és a közegészségügyi ellenőr, nos, ő már csak legenda. A bárt egyre nehezebb irányítani, nem csak a vendégek viselkednek úgy, mintha tegnap támadtak volna föl, hanem néha az alkalmazottak is. Szó szerint. Az új menünkön szerepel a vérplazmás mohító, csipetnyi pánikkal és egy csepp kétségbeeséssel, a kasszában megint eltűnt pár ezer dollár, de lehet, hogy csak belecsöpögött valami kis vér. Szóval fogd a kötényedet, tölts magadnak valami sűrűt és készülj, mert indul a műszak, ahol a profit csordogál, de a vér folyik. Ez a szerdai szimulációk. A főcím után kezdünk! A mai alkalommal pedig a Yokai Yard nevezetű helyen fogjuk próbára tenni tudásunkat, ahol, mint a mellékelt ábra is mutatja, különböző japán stílusú vámpírok, illetve manga szerető vérszívók lesznek, úgyhogy már ezért is igen izgalmas lesz a mai rész, és gondolom, ahogyan egyre följebb megyünk a szintekben, úgy lesz ez egyre nehezebb. Úgyhogy akkor lássuk is, hogy mit tudunk ezzel a pályával kezdeni, mert már igencsak szomjazom a vendégeknek a vérére, illetve a profitra. A problémánk az alapvetően az, ami nem látszik rögtön az elején, csak hogyha végig görgetünk a pályán, hogy iszonyatosan nagy. Tehát ennyire sok helyiség nem valószínű, hogy kelleni fog, legalábbis az elején egészen biztosan nem. Mert hogy a probléma az, hogy mindenfelől be fognak jönni akkor az emberek, és gyakorlatilag egy idő után követhetetlen lesz, hogy mi merre hány méter. Úgyhogy ezzel kapcsolatosan meg kell tartanunk nekünk egy vámpíros helyiséget, meg egy olyan helyiséget, ahova mindenki bemehet, kékkel lehet látni azt, ahova mindenki bemehet, pirossal a vámpiros helyiségeket, és ilyen lilával, ahova csak a minionsök, vagyis a kegyenceink mehetnek be. Olyan sajnos nincsen, hogy valahova csak az emberek mehetnek be, amiből több dolog is következik. Egy részről az, hogy mindenhol meg fognak jelenni vámpírok is, másrésztről pedig az, hogy ezeknek biztosítanunk kell a szükséges vérmennyiséget, mert hogyha ezt nem tesszük meg, akkor bizony a mi emberkéink torkát fogják elharapni, ami növelni fogja a gyanakvást, és hogyha ez a maximális szintet eléri, a 120-at, akkor elveszítjük a játékot. Nem biztos, hogy automatikusan, de előbb-utóbb akkor mindenképpen el fogjuk veszíteni a játékot, illetve ezen kívül még meg kell küzdenünk majd a felügyelőkkel, valamint a különböző vámpír vadászokkal is, akik egyébként lényegében mindenkit le fognak lődösni, tehát lesz mire néznünk, lesz mit elvégeznünk. Úgyhogy ezzel kapcsolatosan most azt fogjuk csinálni, hogy ezt a 3 helyiséget így rögtön elsőre lezárom, innentől kezdve majd csak ebbe a 4 helyiségbe jöhetnek az emberek és a vámpírok, és majd fokozatosan ezt ki fogjuk bővíteni. A furniture gombra kattintva tudjuk átrakni ezt a boxgépet, ami valójában egy csapda, és akkor itt pedig tudunk váltani stílust. Ez meg nem mondom, hogy melyik stílus, de azt hiszem, hogy talán ez a Art Deco lesz. Azt hiszem, hogy talán az Art Deco stílus lesz. Igen, mert ugyanilyen zöld színű. Úgyhogy ide fölépítek az embereknek egy helyiséget, aktuálisan embereknek és vámpiroknak,
Itt lesznek majd a vámpírok, ők ide fognak bejönni, hát egyik-másik helyen már ott látszik az odaszáradt vér is, úgyhogy azt majd mindenképpen föl kell törülgetni. Elkezdem megépíteni itt a kocsmapultot, valamint a szükséges berendezési tárgyakat is. Ez az egyik dolog, amit meg kell tenni, jöhet ilyen kis stoki is, végülis teljesen mindegy. Most azt nem tudom, hogy lehet-e már duplikálni a tárgyakat, de úgy láttam, hogy nem. Egyelőre még egyenként kell letenni, de folyamatosan fejlesztik a játékot, szóval ebből nem lesz semmi probléma. Ez már most szerintem egy nagyon jó játszható játék, és a későbbiekben még tovább fog majd ez bővülni. A másik problémánk, amivel mindenképpen foglalkozni kell, hogy nincsen elég vér. Kik fogyasztanak vért? Nem egy nagy találós kérdés, a vámpírok fognak vért fogyasztani, úgyhogy ezt mindenképpen be kell rendelni, így első körben. Ebből, vagyis a piákból abból van elég, tehát 50 a készletünk, különböző mértékben vannak ezek itt jelen, ez nem is érdekes, amiből viszont nincsen, az a vér, ezt be kell rendelni, ez nem egy olcsó mulatság, különösen, hogyha drágább típusú véreket rendelünk, most már mind a 4 fajta vérből van, és amikor azt mondom, hogy mind a 4 fajta, majd még lesz 3 egyéb fajta vér is, nem tudom, hogy hogyan lehet még kinyerni ezeket, mert már mindenféleképpen megkínoztuk szerencsétlen embereket az előző részben, tehát van a sima vér, van a fagyasztott vér, van a préselt vér, illetve van az égetett vér, tehát amikor kicsit megsütjük őket, és úgy nyerjük ki a pici vérüket. Én rendelek be a fagyasztottból is, de ebből csak módjával, inkább most gyorsan a sima vérre koncentrálnék, ebből legyen minél több, mert hogyha vámpírok kapnak vért, akkor feltehetőleg nem az emberkéinket fogják megkóstolni. Oké, ez így rendben van, és akkor indítsuk el normál sebességgel a játékot. Itt van ez a papnak kinéző, valójában ez is egy vámpír, méghozzá egy vámpír nagy úr, képződmény, meg kell próbálni vele udvariasnak lenni, tehát ez például nem lenne egy udvarias magatartás, hogy nincsen szükségem a védelmedre, hanem az, hogyha bármi gyanúsat érzékelek, akkor természetesen jelenteni fogom neked, nagy úr, és így akkor nem emeli meg a gyanakvást. Ha más választ adok, akkor rögtön megemelni a gyanakvást. Most már bejöttek a minionök, vagyis a kegyencek, és akkor lehet is kezdeni elsőként a takarítással, utána pedig majd jönnek be az emberkék is, és itt ebben a két helyiségben lesznek jelen emberek és vámpirok, nekünk pedig majd az lesz a feladatunk, hogy ide vigyük be az embereket és szívjuk le a vérüket, hiszen a vért azt mindenképpen ki kell nekünk termelni, csak egyáltalán nem mindegy, hogy ezt diszkréten tudjuk megcsinálni, vagy úgy, hogy gyanakodni fognak emiatt. Mert hogyha gyanakszanak, akkor az automatikusan magával fogja hozni a vámpírvadászok, illetve a felügyelők megjelenését, ami után egy ördögi kör lesz, mert még jobban fogja növelni a gyanakvást, és a vámpírvadászok akár a mi kis minionjainkat is lelövöldözhetik. És direkt olyan helyiséget választottam, ahonnét el lehet őket majd vinni, ami a feladatunk pedig az, hogy megnyissuk a bárt, ezt mindig elfelejtem valami miatt, de ezt tényleg manuálisan be kell izzítani, hogy tudjuk is fogadni a vendégeket. Innentől kezdve, itt ebben a két helyiségben tudjuk fogadni őket, és már le is ült Moréna,
aki egy szirén vámpír, különböző típusú vámpírok vannak, különböző igényekkel. Itt van, hogy például mi az, amit szeret, ő például a fagyasztott vért szereti. Erre a hordóra még mindig nem jöttem rá, hogy micsoda, de utálja az égetett vért, az egészen biztos. Most ő azt mondja, hogy nincs is elég helyünk, persze, mert rögtön ide bejöttek a vámpírok. Itt pedig az új stílussal tudunk dolgozni, ez pedig ez a kawaii stílus. Hát már nem annyira új, de eddig talán még nem szerepelt az eddigiekben. Na de majd most ide szépen föl is lehet húzni. Még egy asztalkát. Ez a kategória mosolygó halál, hogy nagyon pink, nagyon csili-vili, de közben attól még ugyanúgy elharapja az embernek a torkát, és azért is ajánlatos egyébként ezt a két helyiséget lezárni, mert még egészen egyszerűen nincs elég alkalmazottunk ahhoz, hogy ezeket megfelelően ki tudjuk szolgálni. Még az is biztos, hogy ide a titkos szobába akár még be lehet építeni ajtót is. Igen, itt van ez a construction menü, akár ilyen kawaii door is lehet, de teljesen mindegy tulajdonképpen. Nincsen külön staff door, magát a helyiséget tudod így kijelölni ezzel a room assignment-tel, hogy kik azok, akik oda bemehetnek. És már az első delikvenset be is tettük a büntetőcellába, utána pedig valamilyen módszerrel majd kifacsarjuk neki a vérét. Most a legelső feladatunk csak annyi, hogy 30 napig kerüljük el a pánikot. És 20% alatt tartsuk a gyanakvást. Igen. Már Gizikét is befogták. Ahány büntető cellánk van, egyébként annyi embert tudunk összesen bevinni. Egy idő után majd meg kell növelni a büntető celláknak a számát, de most az lenne a lényeg, hogy termeljünk profitot, és ehhez én még fölvennék még egy alkalmazottat, aztán most van második, harmadik, ötödik szintű is. Szerintem a harmadik szintűt fogom fölvenni, mert ez a Reaper képesség jelenti azt, hogy meg tudja ölni mind a felügyelőket, mind a vámpír vadászokat. Hát ez gyakorlatilag a kaszás fogja jelenteni. De természetesen másfajta tevékenységeket is fognak folytatni. Na itt például már rögtön az a probléma, közben váltok egy stílust, hogy nincsen elég mosdó. Ez volt az Art Deco, és akkor itt lehet még egyet letenni, csak ne ilyen csálén legyen, de igazából a másikat is arrébb lehetne rakni. De egyébként nem tudom, hogy mit bandáztok ott, mert ez csak egy mosdó. Hát ez másra nem való, csak pisiljetek, aztán menjetek vissza idogálni. Itt a tükör, ezt soha nem tudom normálisan megfordítani, de most sikerült. Jó, az első mini küldetést teljesítettük. A pénzt nem kaptunk érte. Yumeko tulajdonképpen ő ennek a küldetésnek a fő vámpírja. Ő is ezt a kawaii stílust fogja képviselni. Ezt az elfuserált pink manga stílust. Próbáljunk meg udvariasnak lenni. Hogyan tudok neked segíteni, kis nagymester? És úgy tűnik, hogy ez be is vált, mert egy ingyen kegyencet kaptunk ezzel, vagyis az ő felvétel az nem fog semmibe se kerülni nekünk, illetve az Art Deco stílust is kioldottuk, ami elég érdekes, mert szerintem azt már kioldottuk az előbb, de nem baj. Következő feladatunk egyrésztről
6 darab embert kell ebben a büntető cellában tartani. Építek még egy büntető cellát, és azt is megmondom, hogy miért. Azért, mert ahogyan az embereknek a vérét kifacsarjuk, úgy fogunk majd ilyen pontokat kapni, kutatási pontokat. Most például eljött az ő ideje, szépen elvisszük valamelyik vérfacsaróba, ez a kevésbé kíméletes, de nem talán ez nem annyira rossz egyébként, itt csak lefagyasztjuk egy kicsit. Közben Papa Greener is jelentkezett, ő pedig már vért kér, méghozzá nem is keveset, és erre 15 percünk van, hogy mindezt teljesítsük. Szóval itt kifacsarja a vérét, lefagyasztja, és ahogyan a vért fagyasztja, illetve változatos módokon nyeri ki, itt például megrázza majd a delikvenst, ebbe egyébként könnyebb is belehalni, úgy fogunk majd kutatási pontokat nyerni. És ez bizony azért lesz fontos, mert ahogyan nyerjük ezeket a kutatási pontokat, úgy tudunk majd fejlődni, például ami a fő küldetésünk, itt található a fő küldetés, hogy 6 embert kapjunk el egy ilyen táncos géppel. A táncos gép kifejlesztéséhez is kutatási pontok kellenek, mint ahogy egyébként az összes többi géphez is ezek lesznek szükségesek. Tehát jöhet az ingyen kegyenc, és hát akkor, ha már ingyen van, akkor mindenképpen ezt a karizmatikus, magas, aranykabátos, makkos cipős Damirt fogom fölvenni. Többiekért már fizetni kell majd. Itt az is látszik, hogy unatkoznak, ami nem jó, mert akkor ez azt jelenti, hogy valami olyan kéne, ami által kicsit el tudják szórakoztatni magukat, egy ártalmatlan flipper, egy dartsgép, illetve televízió, ahol élő egyenes adásban bámulhatják a vámpír híreket. És most már kezdjenek el jönni azok a pénzek, mert ebből nem élünk meg így. Illetve kelleni fog nekem még egy hűtő, hogy a megfelelő mennyiségű vért azt el tudjuk tárolni, és kezdjük el kifizetni Papa Greenert. Ez egy mellékküldetés, de hogyha meg tudjuk csinálni, akkor jól járunk vele. Itt van, amit vásárolni tudunk, itt van pedig, amit eladni tudunk. Most gyorsan ezt az 50-et be is szolgáltatjuk neki, de ezáltal nem lett több. Akkor ezt nem így kellett volna. Itt van Secondary Delivery Missions. Na, ez kellett volna. Na, nem baj. Akkor újra tervezés. Veszünk vért, amennyit tudunk, és utána majd továbbadjuk neki. Továbbá kellene nekem ez a Dance Trap nevezetű, ezzel már jó ki fogom költekezni magam, de nem baj, mert kell nekünk. Szépen lerakjuk. Közben már szóltjuk meg, hogy ez nem feltétlenül lesz jó, mert nem fogjuk tudni kifizetni a kegyenceket, de azért majd meg fogjuk oldani. Itt légy szíves, ezt a hányást takarítsd már föl. Közben egyébként ezt a gizit már el is vihetitek. Kicsit ki lehet facsarni az ő vérét. Igen. Közben itt sikerült valakit megölni, de nem baj, betettük a zacsiba és bedobtuk a savfürdőbe. És akkor szépen tisztán van elintézve a dolog. Aha, te már jöhetsz is. De nem szívbajosak, kis vámpírjaink, tehát semmi probléma nincsen ezzel. Szépen kiszolgálnak valakit, és utána elviszik leszívni a vérét. Vagy azonnal elharapják a torkát, tehát ebből már nem nagyon csinálnak ők problémát. Viszont nekünk az kéne, hogy minél több emberünk legyen. 17. szinten van már eleve a bárunk, és 11 percünk van ennek a másodlagos küldetésnek a teljesítésére. Ja igen, úgy tűnik, hogy rögtön itt van, hogy kölcsönt kell fölvenni. Na jó, akkor vegyünk föl kölcsönt. Ilyen se volt még a játék történetében, de úgy tűnik, hogy most mindenképpen kelleni fog. Mondjuk felkapok egy
10-est, mert ez 4%-ot fog jelenteni, és ennek már azért elégnek kell lennie. Olyan körülbelül 3000-et fizetünk összesen, és 4000-et úgy, hogy a kölcsön is ott van. És ezt elvileg 3 hónap alatt vissza kell fizetni, szóval nem egyszerű a helyzet. Úgyhogy most az lenne a feladat, hogy dinamikus bővülés, illetve teljesíteni a kéréseket, és itt van ez a másodlagos küldetés, ami által ezeket meg lehet szerezni. Ezt a kettőt mondjuk baromi nehéz lesz, úgyhogy majd meglátjuk, hogy hogyan tudjuk ezt megoldani, és az a helyzet, hogy kifizetni viszont csak akkor fognak minket, hogyha majd az egészet el tudtuk adni. Úgyhogy éppen ezért lehet, hogy kéne még egy büntetőcella, hogy ütemesebben tudjunk haladni a vérszerzéssel. Most viszont úgy tűnik, hogy jön már a pénz, nagyon helyes, nagyon helyes. Nektek a problémátok, hogy vért szeretnétek, de leginkább fagyott vért. Elvileg mindenből van, mert ez a vér fagyasztó, illetve ez az, ami a rázott vért fogja jelenteni, viszont kellene nekem még olyan is, ami pedig égeti őket. Na viszont ez nagyon drága, tehát ez az égetett vér megszerezni, viszont ez egy sokkal jobb minőségű vér, úgyhogy nem biztos, hogy ezt teljesíteni fogjuk tudni, de majd meglátjuk. Akkor is kapunk valamennyi pénzt belőle. Jöhet az a Bloody Smoker, ami iszonyat drága, de remélhetőleg vissza fogjuk tudni termelni. És megint alacsony a vér mennyiség, ami nagyon-nagyon nem jó. Igen, 3 van összesen belőle. Ennyit veszünk, mert hogy különben bajok lesznek a fizetéssel. Na, szóval az a lényeg, hogy ha nem tudunk nekik elég vért adni, akkor innét fogják beszerezni. Ami azt jelenti, hogy akkor elharapják bizonyos embereknek a torkát, de ha ez a nagy nyilvánosság előtt történik, az alapvetően nem lesz jó a kocsma reputációjának. Most kiadtam a parancsot, hogy tessék onnét kiszedni az embert, és egyébként meg azt látom, hogy simán ide még el fog férni nekünk egy ajtó, és akkor innét is be tudnak menni. Ez szerintem eléggé fontos ebben a játékban, hogy minden oldalról meg tudják közelíteni a helyiséget. Mondjuk akkor, amikor nem kívánatos elemek jönnek, mint például vámpírvadászok, akkor ez kevésbé jó. Úgy látom, hogy ez összesen 200 pénzbe fáj, az nem olyan sok. Ezt kibírjuk. És akkor innentől kezdve jobb lesz majd az áramlás. Mindjárt megérkezik a szükséges vérmennyiség. Jó, őt kipakolták. És akkor téged pedig szépen átraklak ide. 10 vámpírt sikerült kiszolgálnunk 5-ös minősítéssel, ami a lehető legjobb. Most már csak a pisit kéne innét föltakarítani, gyerekek. Valószínűleg, hogy például akkor téged adjuk meg a prioritást, nem kell, hogy a hullákkal foglalkozz, nem kell, hogy a vámpirokkal foglalkozz, nem kell, hogy machine managementtel foglalkozz, ezzel a 4-jel foglalkozz, jó? És elsősorban pedig most a takarítással, az italkészítéssel, a human service-szel, illetve ha jönne valaki nem kívánatos, akkor azt öld meg. Ilyen nagyon egyszerűen. Na, most éppen a human drink fogyott ki. Ennyit tudunk. És még így sem állunk túlságosan fényesen anyagilag, sajnos. Igen. Be is szerezték. A vámpírok, akkor ezek szerint nincsen elég vér. Kitört a pánik. Viszont van ez a szupererő, amivel szépen likvidálni lehet őket, és akkor le lehet
csökkenteni a gyanakvást. Hoppá! Csak hát nyilván így elveszítjük őket, mint fizető vendéget. Itt ezt a hullát takarítsátok föl, de nagyon gyorsan. Lehet, hogy meg kéne nyitni még egyet, csak az a baj, hogy így is alig bírják kiszolgálni. Na igen, ez most nagyon fontos, hogy megelőzzük a problémákat, mert akik most pánikolnak, azok mind-mind növelni fogják a gyanakvást. Nincsen elég vér, gyerekek? Hát van. De aljadékok vagytok ti. De most valahogy olyan nyug volt, hogy ők ide betörnek, és elkezdik megölni az emberkéket. És az a baj, hogy ezzel mindjárt meg fognak jelenni majd a vámpírvadászok is. Aha. Akkor megvan a magyarázat, nincsen elég vérünk. És ebből következően ne féljetek, csak meghaltok. Nem para. És közben meg egyre többet kell elvinni hullának. De ezzel rögtön a vámpírt is sikerült megölni. Igen, mert ezt így... Ezekkel így foglalkozzatok, gyerekek, mert ez így nagyon-nagyon nem lesz jó. Ez rögtön egy felügyelő volt, de azzal, hogy ezt elkaptuk, most 75-tel csökkent a gyanakvás. Csak 10-es. De egymás után viszik a hullászsákokat. Ja, és ráadásul nincs is olyan, amivel... Mert a savfürdő az éppen foglalt. Építsünk egy hullásszekrényt, de nagyon gyorsan. Hullásszekrény, az is pénzbe kerül ám. De akkor legalább ezt lehet menedzselni. Oké. Meglátták a zsákot és nem tetszett nekik a dolog. Mi nem jelzi ki külön, hogy mennyi az annyi? Nem baj, nem fogunk pénzt kapni azért, de úgy tűnik megint kell kölcsönt fölvenni. Nincs mese, hát ez már most egy komolyabb kölcsön, de ezt most már akkor ki kell majd termelni. És akkor azt jelenti, hogy be kell rendelnem elég nagy mennyiségű vért, amennyit csak tudok, hogy nehogy ez kifogyjon. Mert ezért kezdtek el torkokat harapni. Kifogyott a vérecske. Jó, akkor viszont ezt itt bővítjük, azt tuti. Próbálom nem elkölteni a pénzemet, mert most brutál kölcsönöket fogunk visszafizetni, sajnos. Összesen kaptunk 250-et ezért a vérmennyiségért, ami nagyon-nagyon kevés, mint hogyha ő egy felügyelő lenne. Próbáljuk meg törölni a memóriáját. Megjött a vér. 2615 mínuszban vagyunk, ami nagyon-nagyon nem jó. Mennyi lesz a kölcsön, amit vissza kell nekünk fizetnünk? Resident Insurance. Hát nem tudom, most hirtelen. Minden esetre most már el tudtok kezdeni. Aha, itt vannak a felügyelők. Ezeket próbáljuk meg elfogyasztani szépen. Mert ezek egyértelműen növelni fogják a gyanakvást. Most ezt elkaptuk. Meg ezt is elkaptuk. Jó. Azért mondtam, hogy egyébként alapvetően gazdasági szimulációs játék, de azért vannak benne kemény helyzetek, amikor bizony eléggé meg tud melegedni az a bizonyos pite. Bővítem itt még a vámpíroknak a részét is. Csak mindig
váltogatni kell a stílust, és ráadásul különböző az áruk az egyes stílusokban levő asztaloknak és székeknek, viszont amíg ezek be nem telnek, addig nem is fogok mást megnyitni. Ide viszont lehetne néhány vámpír budit fölhúzni. Gyönyörű, szép, szíves, pinkes, kis vérszívó barátainknak is lesznek bizony szükségleteik, és akkor ezt viszont itt a vámpirok számára meg lehet nyitni. Innentől kezdve ezt el tudjátok intézni, és ez lenne a fő küldetés, hogy 6 ilyen embert elkapjunk. Most 163 a készletünk. Ebből 129 a normál vér, 34 a fagyasztott vér, és itt lehet látni a blood quality-t, vagyis a vérnek a minőségét. Itt pedig az, hogy mennyi vért tudnánk még venni, illetve milyen minőségben. Itt a Machines-nél föl lehet emelni a vérnek a minőségét. Nyilván a magasabb minőségű vért azt szívesebben fogják fogyasztani. Most mindegyiknél fölemelem 3-ra, talán mondjuk ennél a Blood Distillernél, vagyis a vérdesztillálónál, vérpréselőnél maradhat 2-es. Elkezdett jönni a pénzikénk, ez tök jó, de mindjárt meglátjuk, hogy mennyit fogunk majd fizetni a hó végén. Ez a pillanat mindjárt elkövetkezik. Szerintem nyugodtan fölvehetünk még egy nénit, mondjuk ezt a Taylort, és akkor neked más dolgot se lenne, kedves Taylor, mint hogy kiszolgáld a vendégeket. És akkor te ne is foglalkozzál torok átharapással, és viszont még lehet bővíteni ezt a cuccost. Most már lassan kezdek eligazodni, így 10x óra játék után a menürendszerbe. Közepesnél egy picikét jobb, de sokáig nem barátkoztam meg vele. Most már tudom, hogy általában mindig ide kell a furniture-höz kattintani, mert leggyakrabban ugye építkezni szoktunk. Nos. 13 000, amit fizetünk, ez jól látszott, és hogyha megnézem az előző havi történetet, akkor bizony jóval több volt a bevételünk, mint a kiadásunk, most pedig még kevesebb, de hát még hó elején vagyunk. Ezért lenne fontos az, hogy ne legyenek nagyobb fennakadások. Igen, itt azzal van a probléma, hogy mindenki bajbe hugyozik, úgyhogy itt azt tudjuk csinálni, hogy közvetlenül ide mögé beépítek egy WC-t, méghozzá Construction menüvel, akár egyébként ezt így is lehetne, hogy egyenként rakom le, de erre még nem jöttem rá, a Standard Construction egy sokkal jobb megoldás ebből a szempontból. Itt ezt így kijelöljük, és akkor jöhetnek is a WC-k, nyugi-dagi, mindjárt megépítem az ajtót is. Itt egy szép kis Art Deco, és akkor jöhet a budia. Ez jó drága egyébként, ebből max. 2-t kaptok. Aztán Hessapibe kismadár. Ezek az Art Deco cuccok elég drágák. Hát mondjuk egyébként is. Art Deco lámpát akarsz, akkor nyúljál mélyen a zsebedbe. Na. És akkor innentől kezdve az a fontos, vagy az lenne a fontos, hogy ne legyen nagyobb fennakadás, illetve jó lenne, hogyha most már ezeket is csapdába tudnánk ejteni, de mindegyik a boxgéphez megy, és az is a probléma, hogy miután nincsen elég büntető cella, ezért nem tudják őket befogadni, közben megint kitört a pánik, már nem tudom megint mi a bánat van, elfogyott volna a vér, vagy csak éppen kegyetlenkedni van kedvetek. Szerintem csak annyi, hogy kegyetlenkedni van kedvük, de az is lehet, és ez lehet a másik probléma, hogy azért kezdik itt elharapni a torkokat, mert hogy nem jutnak elég vérhez, mert hogy hosszadalmas ide szállítani.
Don't worry, it's just a dead weight. Ne aggódj, ez csak egy hulla. Hát ugyan miért is kéne emiatt aggódni, ez ebben a játékban teljesen természetes. Mondjuk egyébként amennyire távol áll tőlem ez a horror műfaj, most annyira kezdem megszeretni ezt a játékot, és hát lehet látni, hogy 4. szinten ez már nem is olyan könnyű. Toljunk le még egy büntetőcellát, de akár letolhatunk 2 is, mert ezek nem kerülnek olyan sokba, és akkor ejtsük csapdába a pici emberkéket. Ó, itt is elharaptatok valakinek a torkát, de édesek vagytok, nem. Na, ez nagyon gyorsan, mert ugye az a baj, hogy ezáltal elkezdenek menekülni a kocsmából, meg gyanakodnak, és képzeld el, hogy egy olyan kocsmában vagy, ahol látod, hogy éppen törlik föl a vért. És éppen valakinek elharapták a torkát. Ja, és egyébként ez az Absimiliar Vret, ez egyébként meg is öli őket, csak ez egy nagyon tiszta elintézési mód, ez a Superpower. Hoppá! Egyszerre 3-at sikerült. Na, jó van, most már próbáljatok meg egy kicsit nyugisabban lenni. Mert a pénz az kéne nekem, gyerekek, tehát hogy ez úgy nagyon fontos lenne. Nem tudom, hogy miért bolondultak meg a vámpírok, pedig van elég vér, de akkor lehet, hogy az lesz, hogy ide fölépítek még egy helyiséget, csak pont ide nem tudok, mert itt már nincsen hely. Mi lenne, hogyha egyszerűen fognám, az beraknám ide a hűtőt? Végülis vámpírok vagyunk, mindannyian. Itt van vér, és akkor innét kiszolgáljátok őket, azt csókolom. Hát ez nem egy állapot, hogy bejöttök, azt kegyetlenkedtek. Fú, és megint elharapta az egyik. Én megöllek. Hát ne öld meg már a fizető vendégeket, hé! Meg ne kezd a feszültséget. Ezt meg úgy szépen intézzétek el. Ezt is intézzétek el. Jó, próbálj meg úgy elvonulni, hogy ne lássanak. Ez ilyen egyszerű lenne. Eddig egyébként ez úgy tök jól működött, most kezdenek el a problémák lenni, de szerintem egyébként azért is, mert hogy elég alkalmazottunk sincsen. Ugye akkor fölveszünk rögtön 3-at, ami jelentősen meg fogja dobni a költségeket, de ezt most muszáj lesz. Ó, te kis rohadék. Jaj, és itt a vámpírvadász, ami abszolút nem jó, mert ez lelövi a vámpírokat is. Igen. Ahogyan növekszik a gyanakvás, úgy jelennek meg ezek a vámpírvadászok, meg a felügyelők is. Próbáljátok meg kiszolgálni az igényeket. Szerintem egyébként az is a baj, hogy túlságosan sokat foglalkozunk azzal, hogy lecsapoljuk a vért. Túl sok büntető cellánk van. Elég összetett ez a játék, kétségtelen, hogy ki kell találni. Szerencsétlenek. És 3-at is megöltem egyszerre. Közben pedig, míg itt mindenki pánikba kerül, elmondanám, hogy ha tetszik neked ez a videó, akkor egy feliratkozásra lesz jelezve a csatornára. Köszönöm szépen, szerdánként a csatornán gazdasági szimulációkat láthatsz. Na menjünk is tovább, nézzük, hogy tudjuk kezelni a pánik hangulatot. Ezt takarítsátok már föl itt, more! Hihetetlen! Fú, apukám. Hoppá. Jó, azt ott el is intézték, ne szaglásszál. Téged is elintézlek, csak 14 000-et buktunk. Illetve nem buktunk, de azért annyira nem állunk jól, viszont lássunk egy újabb küldetést. Hát, ha ez már pénzes lesz. 50 darab rázott vért kell neki leszállítani.
Szerintem ennyi van egyébként. 71-ünk van. Nincsen. És azért nincsen, mert hogy ilyen eszközünk még nincsen, ahhoz ezt kell megépíteni. És ez baromi drága, de már megvan. Racionalizáljuk az alkalmazottainkat. Tehát akkor te nem foglalkozol Vampire Service-zel, nem foglalkozol a hullák eltakarítással, csak italkészítéssel, Human Service-zel és cleaninggel. Ez egyszer. Majd bevetlek, hogyha szükséges. Az a baj, hogy munkaterületeket nem lehet kijelölni. Te nem foglalkozol a hullák eltakarításával, nem foglalkozol azzal se, hogy elkapd az embereket, de foglalkozol a vámpírok igényeinek kielégítésével, piakészítésével, illetve takarítással. És ennyi. És innentől kezdve akkor próbáljuk meg valahogy ezt racionalizálni, mert ez így nem lesz jó, hogy mindenki mindennel foglalkozik. Egyébként lehet neki autonómiát is adni, lehet, hogyha egynek, kettőnek önállóságot adok, akkor az talán nem is lesz akkora nagy baj. Most viszont már kapjuk össze magunkat pénzből, mert ez így nem lesz jó. És a főküldetésünk sem halad. Ezt meg itt diszkréten intézzétek el. Zsákoljátok be, azt jó van. Mert az addig ott fog égtelenkedni. Mi nem tudok erre rákattintani. Be. Hú, és ez most nagyon sokan. Nagyon sokan. Ja, mert itt a vámpírvadász. Puff. Ha egy ilyen vámpírvadászt elkapunk, az rögtön 75-tel csökkenti a gyanakvást. Maradjál már nyugodtan. Ez csak a normál ügymenet. Hú, apukám, mennyi fejfájás van most ezzel a résszel? Nem szokott ennyi lenni. Töröld a memóriáját, most már úgy szépen. Nyugodjál megfele, meg hazáig futott. Még valahol valami pánik. Közben megtelt a hullásszekrény, és ilyenkor még építkezni sem tudok, amikor kitör a pánik. Kéne ide egy csatorna, de nagyon gyorsan. Nagyon picit bezárunk, mert ez így nem lesz jó. Igen. Itt már láthatóan eléggé elszabadult a káosz, annak ellenére is, hogy bezártam, mert még itt vannak az emberkék, úgyhogy őket mind-mind el kell intézni, de aztán rájöttem, hogy tulajdonképpen ez a káosz egy teljesen normális állapota ennek a játéknak, időközönként azért előfordul. 2 vámpírt is lelőttek, egy minion túlélte. Az még ott lövöldözik is? Na ez a kemény. Állj meg most. És gyorsan csináljunk egy csatornafödőt. Átrakom ezeket nagyon gyorsan. Még ezt is. Le lehet őket kúsztatni. Nyissuk újra a dolgot. De ez van sajnos. Egy vámpírvadászt ki tudnék nyírni, akkor persze jó lenne. Itt van egy vámpírvadász, jó. 75-tel, kevesebb a gyanakvás, és itt van még másik 2. Agy. Kell hozzá némi kézügyesség is. Ó, de szép, na ez nagyon szép. Ezt úgy elharapta a torkát, hogy öröm volt nézni. Hát, apuka, kúsztasd le a csatornán, te nagyon szerencsétlen. Akkor nem adok neked autonómiát. Ennyire hülye vagy. Mert ez a legtisztább elintézési módja, mert savfürdő persze jó, csak olyan lassan végzi a dolgát. Most csaltam egy kicsit. Durván elszabadult a pokol azért. Na, üljetek vissza, és akkor
Térjen vissza minden a normál kerékvágásba. Egyszer se érdekes, hogy most 5-öt veszítünk. Hogy állunk vérrel? Azért az fontos lenne. 56 van, jó. Az még be lehet rendelni valamennyit, meg még piát is. Ezeket mind be lehet rendelni, mert most már össze kéne kapni magunkat. Újra megtelik a csehó. De ha még valakinek elharapjátok a torkát, én nem tudom, mit csinálok. Én kedélyesen beszélget vele, csak ugye az a probléma, hogyha nagyon szomjas lesz, akkor onnantól kezdve felborulnak a dolgok, de nagyon. Nem mondanám, hogy unatkozok újfent, de hát a vámpír élet sem lehet fenékig tejfel, azaz fenékig, vagy még inkább torokig vér. Gyertek még többen. Közben meg azt is megnézném, hogy akkor mi a helyzet itt. 56 000 kölcsönünk van, mondjuk még 100 000-et föl tudunk venni, de nem szeretnék. És kevés rázott vérünk van. Kisürültek most a büntetőcellák. 1, 2, 3, 4, 5. 5 büntetőcellánk van összesen. Jöhet még egy. De ugye most nem is nagyon volt miből bevinni. De akkor itt a 6. És ez is fele részben már megvan. Ugye most már jó lesz ez a dolog, egészen addig, amíg a pánik ki nem tör, de hát reméljük, hogy most már nem fog. Az egyébként jó dolog lenne, hogyha nem csak itt látnám, hogy mennyi a vérkészletünk, hanem egyébként is. Úgy látom, hogy most ebből a típusú vérből állunk jól. Ez mennyi lenne? 192-ért vennénk meg tőlünk, és ilyenfajta vér kéne. Ebből pedig egy sincsen. Ez az, amit ezzel a géppel lehet megcsinálni. Ó, nagyon jó, nagyon jó. Egy újabb delikvens leesett a táncgépnél. Gyerünk gyorsan most már. Fölfele a pénzzel, mert kell, hogy jöjjön. De úgy tűnik, hogy egyébként ez egy jó ötlet volt ide berakni a hűtőt, mert most, mintha már jobban szolgálnák ki őket. És a csatorna se volt egy rossz ötlet, mert tényleg az a legtisztább elintézési mód. A savfürdő az kevesebb gyanakvást jelent, hogyha oda dobjuk be a hullát, de lassabb. Csatornára, pum. Fogjuk, azt lecsúsztatjuk. Nincs is vele probléma. Sikerült a 6 embert teljesíteni, egyszerre 6-ot tartunk büntetőcellába, és még 2 kell, akit a táncgéppel lehet elkapni. Mindenki már kellemesen tántorog, de tudnak pisilni. Ajjajajajaj, már megint? Ó, édes Istenem. Na most viszont ezt gyorsan megelőztük. Valószínűleg, hogy ez gyorsan pauzálom, és akkor oda belövöm a szupererőt, az működhet. Aha, és itt van nekik az a bajuk, hogy nincsen elég fun. És lehet egyébként, hogy abban is szórakozásukat találják, hogyha elharapják valakiknek a torkát. Végül is nem lennék meglepődve ezen sem. A pénzünk viszont most jól följött, szerencsére. Itt nézzétek Andreát. Beteszek ide még nektek némi dartsot, pinballt, vagyis flippert, és megnézzük, mit lehet még kifejleszteni. Ez a Bloody Teabag, ez jó lesz, ez pedig egy újabb fajta kinyerését fogja jelenteni az emberkék vérének. 7500 pénz. Most azt fogjuk csinálni, hogy egyrészt megnézzük, hogy mennyi pénzt veszítünk, van 15 000-et, ez egyébként abszolút rendben van. Másrésztről megfogom és kibővítem ezt a részt. Itt
falakat azt el is lehet távolítani. Jöhet ez a pink stílus, és ide akkor megvesszük ezt a Bloody Tea-baget. És ezt pedig nagyon fogják szeretni ezek a típusú vámpírok. És ezek szerint az is fontos, hogy őket olyan fajta vérrel szolgáljuk ki, amire ők vágynak, mert hogyha nem, akkor friss vért fognak beszerezni. Milyen kedves. Nézzük meg, tudunk-e valamit csencselgetni, már csak a presztízs növelése érdekében is ilyen típusú vért kéne beszerezni, ebből 50-et. Akkor kockáztassunk, veszek 50 ilyet, és rögtön el is fogom adni, amint megjön ez. Most 10.000 pénzbe fájt, de utána továbbadom, és lehet, hogy azért még extra pénzt is fogunk kapni. Ezt nem lehet tudni. Durva egyébként, hogy a legnagyobb nyilvánosság előtti szemrebbenés nélkül elharapják valakinek a torkát. Úgyhogy hát ez egy érdekes dolog, hogy ilyen valóban létezne, de természetesen létezik, ezt tudjuk. Az alkonyat óta, hogy ott is el lehet intézni a vámpirokat. Vegyünk föl még embert, mert ez így nem állapot. Embert, kegyencet. 1, 2, 3, 4. Szállítsuk rá a rázott vért, shaken bloodot. És többet kaptunk, mint amennyibe került, mert nekem 10.000-be került, ő pedig 32.000-et adott. Fú, akkor ez egy jó kis vásár volt. Szerencsére most már csak ennek kéne itt összejönni. Lehet, hogy az egyik kölcsönt vissza is tudom fizetni? Visszafizetjük akkor. Ez a másik, ez majd még egy izgisebb dolog lesz, de... Mintha mi se történt volna. de azért. Francba. Az csak egy hulla, gyerekek. Ne izguljatok már. Nem ti vagytok. Ne kelljen már titeket is megölnöm. Agyam eldobom. Mit gondoltál, hova jöttél? Napközis csoportba? Na. Hol tört ki a pánik? Itt tört ki a pánik. És pedig egyetlen egy valami volt. Igen, itt most még egy vámpírvadász. De próbáld már arra elvinni a hullát, hogy ne bilássa mindenki. Igen, kicsikém, az ott úgy nagyon jó lesz, valóban. Az ott úgy nagyon jó lesz, mert így egyszerűbb a történet. Na, itt van a kis rohadékja. Mi nem tudjátok elharapni a torkát? Még egy embert elkapunk, és jók vagyunk. Te vagy nagy pánikban, mi? És egy miniont ki is nyírtak, hogy a bőr hűljön rátok. Nagyanyámnak ez a nagy mondás, hogy a bőr hűljön rá. Elég durva átok amúgy. Nagymama nagyon jó ember, de azért vannak ilyen mondásai. Mondjuk most ez a 32.000, ez eléggé megtolta a biciklit, szerencsére. Elvileg már elég sokan lennének, ahhoz, hogy ezt meg tudjuk oldani. Még egy kis rázott vért kérünk szépen. És ezt még nem is használtátok? A vérteját? Na, itt a szaglászós. Ezt szépen intézzétek el.
de nagyon gyorsan. Például mondjuk te. Ez jó. Tálcával nem. Elcsúszik, ez még jobb, és úgy harapt el a torkát. Jöjj, kifogyott a vér. Illetve még nem fogyott ki, csak kifogyóban van. Jó. Tudomásul vettük. Berendelünk, meg piából is berendelünk. Csak ennyit nem is tudok. Amennyi megy. Hogy voltunk előző hónapban? Sokkal magasabb volt a bevételünk, mint a költségünk, vagy mint a kiadásunk. Itt mondhatunk kiadást, mert ez tényleges pénzbeli kifizetés is volt. De azért, mert hogy ezt a 32 000-et megkaptuk Jutiba. És akkor 10 000-ért berendeltem, tehát akkor 22-t kaptunk pluszba. Tulajdonképpen. Jó, a vértermelés már majd egyre jobban fog menni, csak még ez idő. 21 van, de most berendeltünk, és rendelek még. Amennyit tudok. Többet még nem lehet. Most már mindenből egy pöttyet, hát ebből a vérteából abból azért egy kicsit kevesebbet, mert ez sok. Egy miniont kivégeztek a vámpírvadászok, úgyhogy itt egyébként lehetne az ő prioritásukat állítani. Tehát, hogy ki fogjon el embereket, például mondjuk Cameront be lehet állítani úgy, hogy ő embereket is fogjon el. Igen, áldozatmenedzsment, de Rowannek például nem kell a piszkos munkával foglalkozni, ő foglalkozzon csak a kiszolgálással. És Cameronnak sem kéne, hanem akkor inkább a Victoriana legyen az, aki a vámpír szolgáltatással foglalkozik, te pedig az emberi szolgáltatással. Egyébként tudok még asztalt építeni ide. És az szerintem jó is lesz, mert ha többen vagyunk, az értelemszerűen több pénzt fog jelenteni. Ide csak 5 darab szék fért el, de az se olyan rossz. Még egy ember kéne, aki ebbe a csapdába beleesik, és 6 embert kéne egyszer a cellába tartani, és akkor már meg vagyunk. De ennek csak egyszer kell, hogy meglegyen. Közben megint a WC-ben némi torok elharapás történt, meg még egyszer. Elértük a 20. szintű presztist, igen, de még megijedsz. Jó, ezt intézzétek el diszkréten. Nagyon, úgy tűnik, hogy nagyon a WC-t, ezt nagyon szeretik. Na jó, akkor apuka, szóval innentől kezdve, hát csak nem tudom sajnos, ez everyone lehet csak. Nem tudom azt, hogy csak az emberek jöjjenek ide be. Annyit tudok megtenni esetleg. Egyébként ez a kisebbik rossz, hogyha itt van, mert itt nem olyan nagyon sokan vannak. Tehát ez a kisebbik rossz, ha itt történik bármi, és itt, hogyha bezsákolják őket, sem akkora para. Viszont, hogyha azt meg tudnánk tenni, hogy akkor fogom és ezt a bejáratot itt lezárom. Ezzel a freehand demolitionnel, akkor mindjárt egy picivel jobb a helyzet, és hogy lássátok, hogy kivel van dolgotok, még kaptok pár mosdót is. Persze a baromi drága árdekót. Életveszélyes lesz ebbe a WC-be bemenni, úgy érzem, eddigi tapasztalatok alapján. Ha még egyet elkapunk, akkor itt meg vagyunk. Sikerült elérni.
következő küldetés, természetesen always ready for business. És akkor innentől kezdve jöhet a vérleszállítás, megnézzük, hogy mink van, és mit tudok neki leszállítani. Le kell szállítani 50 darab Bloody Bags-et, az egy egyszerűbb dolog. Igen, ez Main Delivery Missions, akkor jó. Le kell szállítani ebből, ezt foglaljuk be. Le kell szállítani ebből, illetve itt van ez a Bloody Tea, és akkor viszont, hogy ne legyen balhé, ebből most nem tudok berendelni, hanem ebből tudok berendelni. Igen, mert ez fogja azt mutatni, hogy mennyi a kínálat. És csak ennyit tudok összesen berendelni. Akkor lehet, hogy ilyen szépen gyűjtögetős módon erről lehet gondolkodni. Szépen berendeltem. Hogy álltunk? Hát most bizony több volt a kiadásunk, mint a bevételünk. De minthogyha a kiadás az már nem annyira nagy lenne, amióta a költségeket visszafizettük, tehát ez azt jelenti, hogy kevesebbet kell visszatermelnünk. Már elkezdték a teásvért is megalkotni. Sokan vagyunk, az a helyzet, és egyébként itt még 2 meg is lehetne nyitni. Igazából akkor lenne ezt érdemes megnyitni, hogyha ide tudnék egy ajtót tenni. Ez a vámpír stílust képviseli itten, úgyhogy ide lehet akár egyet, és akkor mondjuk meg lehet ezt nyitni óvatosan vámpírok számára. Room assignment, csak vámpíroknak. Ez mondjuk csak abból a szempontból lehet baj, hogy nekik itt majd pesélniük is kell, mert valami miatt, nem is tudom miért, a vámpíroknak is vannak ilyen irányú szükségleteik. Egyébként az, hogy a mosdót külön tegye az ember, az egyáltalán nem fontos. Egy hülyén néz ki, hogy itt vannak ezek a vampire tajalettek, de azért megoldható a dolog. Elvileg úgy, hogy itt belül is lehet falakat húzni, és akkor mégiscsak kulturáltabban néz ki. Ezt, hogyha arrébb rakjuk, mindjárt tudunk ide építeni egy ilyet, és mint tudjuk, higiénikus vámpír, a jó vámpír, legyen meg az igényszint azért, úgy minimálisan. Tudjátok mit? Ide rakom ki, nem érdekel, úgyis jó lesz. Így. És egy jó kis kézmosika. Tulajdonképpen készen állunk, fölveszem gyorsan a vampire-öket. Mindet. Amit csak lehet. Jó, ez a Bloody Earl Grey, ez a nehezebb ügy. Mindjárt meglátjuk, mit tudunk ezzel kezdeni. Viszont az kéne, hogy most jöjjön már a profit. Most már ide is be tudnak majd ülni a vámpírok. ...50 darab ilyen bloody slashizot kell elszállítani, ami azért jó lenne, hogyha ugyanazt kéne, mert akkor egyszerre 2 küldetést lehetne teljesíteni, de nem baj. Ebből itt rögtön be tudunk foglalni ennyit, még 10, hogyha rendelek, mert tudok rendelni, akkor ez működhet. Ebből a vérből is berendelek, és akkor itt kell nekem még, ez már megvan. Ebből kell még 6. Tudtam, hogy valami gigszer azért közben lesz. Persze, megint hol? A budiban. Ez egy elátkozott WC. Úgy tűnik. Okés. Most elvileg jók lennénk, de itt a felügyelő. Ezt együk már meg. Hellóka, Hamika, sucs!
Úgy is van. Itt ez még mindig kicsit meg van ijedve. Még egy felügyelő. Diszkréten intézzétek el. Már amennyire diszkréten el lehet, meg őt is diszkréten intézzétek el. Igazából itt már simán föl lehetne zabálni. Nem is tudom, hogy keveredtél ide be. Nem baj. Felügyelő kinyírva. 75-tel kevesebb. Ezt is hipnotizáljuk. Próbáljuk kézben tartani a dolgokat. De egyébként az a legszebb, amikor mielőtt megöljük, meg kiszívjuk az ő vérét. Ó, és most pont ez fog történni. Nagyon jó kis teja lesz belőled. Nem. Megöli. Hát de van. E van apukám. Viszont a pénzünk az egyre jobb. I am happy about this. És akkor nézzük még itt mit tudunk. Ezt elküldjük, és meg vagyunk, és 17 000 pénzt kaptunk. 100 000 fölött van már a pénzünk, és azt mondja, hogy akár már vissza is fizethetnénk. Még várok vele egy picit, jó? Legyünk 150 000-nél, és utána visszafizettem. Jöhet ez is. Égetett vér, rázott vér. Van itt mindig mit csinálni. Égetett vér, rázott vér. A teja lesz a problematikusabb, ezt látom. Mert abból kevesebbünk van, viszont ezt meg be lehet rendelni. Az nem olyan nagy baj, hogy ezzel így lehet csencselgetni. Igaz, hogy ez drága, de hasznos. Most 25 000-et elköltök csak erre. Na, ezért nem fizettem vissza a kölcsönt. Itt már elkezdtek megjelenni az első vámpírok, és ezek más típusúak egyébként, mint amik eddig jöttek. Az is nagyon számít, hogy milyen a dekoráció, mert az eltérő dekoráció eltérő embereket vonz. Közben még tudjuk fejleszteni ezt a tejás-véres dolgot, de hogy én már ennyit nem fogok kitermelni, azt tuti. Itt közben látszik az, hogy presztist adott hozzá a mi kis vámpirkánk a kocsmához, mert elégedett volt. Aztán majd még ezt is meg lehet nyitni, de egyelőre most elég ez. Örülök neki, hogyha ezt így tudjuk menedzselni, és ki tudjuk őket szolgálni. By the way, a csapoknál még nincsen senki. Ezt nem tudom. Mindegy, megjöttek a vérek. 149, ez elég jó lett, hogy veszek majd mindjárt egy hűtőt is. Bár ezt elég jól tudjuk menedzselni, úgy látom. Oké, akkor ez megvan, ebből még 6, és ebből még amennyi a csövön kifér, és még 3 darab vérteja kell. A cashflow-nk az előző hónapban sokkal jobb volt a bevételünk, mint a kiadásunk. Hát az elég menő. Most már kezdek egy picit megnyugodni. Persze, amikor én azt mondom, hogy kezdek egy kicsit megnyugodni, általában akkor szoktak bejönni a problémák. Most ezt le is kopogjuk, hogy ne így történjék. Még jöhettek, kis barátaim. És ha leszállítottuk a teját, akkor mehetünk a következő küldetésre. Itt nekik az a problémájuk, hogy szeretnének mosdóba menni, ez úgy megvalósul, meg szeretne valamit szórakozni is. Mi az, amit szeretsz? Ja igen, te a koktélokat szereted. Oké, és akkor kellene valahol még egy raktárhelyiséget kialakítani. Ezeket általában mondjuk itt szoktuk a titkos szobában, de lehet, hogy akkor ide csinálok egy ilyen art deco raktárat, és ide berendelek pár koktélt.
Hát ez nem a legkényelmesebb, hogy állandóan váltogatni kell a stílusok között, amúgy mondjuk a raktár esetében ez nem is lenne kötelező, de szerintem teljesen jól megvan ez így is. És akkor egy Art Deco ajtó, a kötelező dekoráció, és ide pedig akkor fullba csak egy raktárat szeretnék kialakítani. Ezek egyébként itt vannak a gépek között, ne kérdezzétek, hogy miért. De úgy tűnik, hogy ez így vált be. És egyébként az a másik dolog, hogy én ennek a hullásszekrénynek az értelmét azért nem annyira látom, mert hogy ez nyilván akkor lenne érdekes, hogyha utána ezekkel a hullákkal lehetne valamit kezdeni. De gyakorlatilag a hullával már nem igazán tudunk semmit sem kezdeni, hanem az már nem értékes a vér szempontjából. Az is igaz, hogy ha oda tesszük be, akkor az nem növeli a gyanakvást. De úgy tűnik, hogy ez a jó öreg csatorna, ez most sokkal jobban bevált, mint eddig. Szállítsuk le a maradék vért, és megköszöni Papa Greener, hogy ez sikerült. És jön a következő. Próbáljunk meg Andrea Reyes-szel is udvariasak lenni. 10 darab nagy tekintélyű, nagy presztízsű vámpír érkezik, és sikerült a Bloodbar Tikit is kioldani. Azt mondja, hogy az a feladatunk, hogy most 30 napra mindenkinek nyissunk meg mindent. Tehát mindenki számára. Itt is ne legyenek VIP éreák, ami csak vámpíroknak van. Most megnézzük, hogy van ezt is meg kell nyitni, vagy nem kell megnyitni. Mert ha meg kell nyitni, és valószínűleg meg kell nyitni, mert még nem kezdett el venni a csík, akkor viszont ide is föl kell szerelni a dolgokat, és ez egy teljesen más stílus itt, ez a cyberpunk stílus. Ami akkor azt jelenti, hogy még szükség lesz kegyencekre, és természetesen a bútorzatot is meg kell oldani. Ezt is megnyitjuk mindenkinek, felveszünk még 4 kegyencet, azt merem remélni, hogy a titkos szobákat nem kell megnyitni, mert akkor úgy veszítenénk el a játékot, mint annak a rendje. Elvileg most már mindenhova mindenki bemehet, és tudom, hogy hol nem nyitottam én még meg, itt, a budit. Mert az csak vámpiroknak van fenntartva. Na most innentől kezdve remélem, hogy elkezd jönni ez a csík, mert hogyha nem, akkor le kell rombolnia többi dolgot, de úgy tűnik, hogy most már jön. Tehát az volt a lényeg, hogy távolítsuk el az összes olyan helyet, illetve összes olyan területet, ami vámpíroknak van fenntartva, és tartsuk fenn ezt az állapotot 30 napig. És az lenne a lényeg, hogy 20 darab vámpír is jöjjön be ide. Egyébként bejönnek, de ez a welcome, ez már egy nagyon jó kérdés, hogy ez mit jelent. Tudunk még fölvenni? Most tudunk. Most már gyertek, mert minden segítőkéz jól jön. Viszont a pénzünk is egészen rendesen megy. Fölgyorsítom, bár óvatosan. Nehogy az legyen, hogy ráfaragunk. Viszont most ennek itt ki kéne gyűlnie. Most max a presztízsünk egyébként. Jó, most már vámpíros csík is elkezdett menni. Jó változatos stílusok vannak. Kawaii, Art Deco, a vámpíros, cyberpunk, és még ez a tiki bár is, bár itt a tikinél annyira nem nagyon.
jönnek. Jó, ez még nem para egyébként, meg amúgy is leginkább a koktélok, meg a sörök érdekesek nekik. Meg most már ilyen korlátunk nincsen szerencsére, hogy anyagi korlát. De csak annyit tudunk összesen venni, amivel nem tellik meg a hűtő. Na, hol történt orokált harapás? Itt. Hoppá. Jó, azt intézzétek el. És akkor az irodista Jucikát is megoldjuk. Igen, az a baj, mert ezek elkezdenek rohangálni, és onnantól kezdve aztán sokkal nehezebb őket kicsinálni. Mi történt? Elfogyott a vér? Hogy ilyen nagy a pánik. Ja nem, ahogy viszi a hullászsákot, úgy megijednek tőle. De nyugi, igazából abban nem hulla van. Az csak egy szép aranyszínű zsák. Abba bármi lehet. Hát jó, tudom, hogy emberformájú, meg azt is tudom, hogy ember nagyságú is, de legközelebb majd földaraboljuk a delikvenst, akkor mielőtt beletesszük. Ez egy vastag zsák, úgyhogy sok mindent elbír. Berendelek még vért a biztonság kedvéért. Most már bőven van pénzünk. Még 5 vámpír, és meg vagyunk ezzel a küldetéssel is. Ennek Vladimir is örül. Be mindful of our loss, young one. Oh yeah. Ne csináld itt a fesztivált. Kilenc darab felügyelőt kell múlt időbe tenni. Egyébként ennél szerintem már többet múlt időbe tettem. Jó, nagyon ügyes vagy, mert rögtön sikerült is hipnotizálni. De ez másodlagos küldetés. Hát ez attól függ, hogy jön-e ennyi felügyelő, de gondolom, hogy ha másodlagos küldetésként adta, akkor jönni fog, ha jönni kell. A nagyszerű halál, pontosabban a felügyelő. Bár megjegyzem, drága szózatunk is azért eléggé morbid. Egyébként az nem tudom, hogy föltűnt-e, bár nyilván azért iskolai ünnepségeken talán annyira nem vagytok, hogy a szózat már kezd kikopni. Ugye régebben volt, hogy himnusz szózat, most pedig már himnusz örömóda. Egyre több helyen egyébként. Úgyhogy nem mindenki akar üzenni Brüsszelnek, gyerekek. Vagy van, aki így akar üzenni Brüsszelnek. Ingyenes kivégzést, kinyírást kaptunk. Azt mondja, hogy néhány kegyenc rendelkezik a Reaper, vagyis a kaszás képességgel. Azt mondja, hogy adjunk nekik autonómiát. Tehát képes Ursula ezt használni. Ezt a képességét, adok neki egy autonómiát, igen, használj csak a kaszás képességedet automatikusan, meg ugye általában mindegyik képességedet használd automatikusan. A másik, aki tudja, ez az Atera, vagy Atera, autonómia, és még egy, ez a kaszás képesség, ez azért volt jó, mert rögtön ki is nyírták, azt, aki ott szaglászott, és még egyet kell nekem kiválasztani, méghozzá akkor ez az Emery lesz. Itt van egy vadász. Ezt fogyasszuk el, meg őt is, mert egyébként meg megölt egy vámpírt. Na, végezzétek már ki, nekem mindegy egyébként, csak most nem tudták ezt megoldani. Ja igen, mert ez itt kegyetlenkedik, az anyádat. Jó, és még egy, és meg vagyunk. Sikerült. Most már Vladimir adja a következő küldetést, adott nekünk 20 000 pénzt. Nos, következő feladat, ez nem lesz olyan könnyű, mert mostanság azért ránk jár a rúd ilyen szempontból. Azt se látom, hogy hol van most pánik. Itt is. És valahol majd felügyelők is lesznek. Szerintem egyébként ő is felügyelő. Próbáljuk meg diszkréten elintézni.
És most ő azt mondja, hogy 3 szobát, 3 helyet jelöljünk ki csak vámpíroknak. Csak ugye ezt addig nem tudjuk, amíg itt action van. Most nem tudom, hogy miért nem megy oda az a pánik gomb, az anyádat. Minion eliminated, Vampire Client eliminated, és még itt is van. Jó. Addig nem is adja föl az építés lehetőségét, amíg itt a pánik. Jó, most föladta az építés, illetve a szoba kijelölésnek a lehetőségét. Tehát akkor ki kell jelölni 3 szobát csak vámpíroknak. Akkor maradjunk az eredetinél. Egyébként viszont ugye ezt itt meg lehet trükközni, mert a WC is egynek számít. És tulajdonképpen még ezt itt. És ezzel akkor meg is vagyunk, ezzel a részével a dolgoknak. Közben szerintem már visszafizethetjük a kölcsönt. Mondom, visszafizethetjük a kölcsönt. Nem kell újra fölvenni. 50% alatt kéne tartani 30 napig a gyanakvást, és hát ehhez nagyon fontos lenne az, hogy ezt diszkréten intézzétek el. Lehet, hogy ezt megnyitom csak vámpíroknak, és így egyszerűbb. Na most minden azon múlik, hogy merre viszi ki a zsákot. Jaj, apukám. Csak az a baromi nagy szerencse, anyukám, nem is apukám, hogy itt vannak ezek a vámpírok, és hogy vámpírok vannak itt, akiket tulajdonképpen a holdban nem érdekel, hogy ott van egy hulla. Itt meg olyan rohadt mocsok van, figyelj, akkor neked az legyen, nem is kell elkapnod senkit se, hanem a cleaning legyen az első, drink preparation, human service. Következő. Kapunk egy ingyen miniont. 10.000 pénzt kell szerezni az italok eladásából. Ez azért baromi gyorsan össze fog jönni, és 25 embert kell elkapni gépekkel. Akkor építsünk még gépeket. Ezek azok, amik amúgy a szórakoztatás szolgálnak, de hogyha valaki óvatlan, akkor lecsúszik a csapóajtón, és el tudjuk kapni. Ide úgyis csak vámpírok mennek be, ide meg mindenki. Akkor most már gyorsítsuk föl ezt a folyamatot, pénzünk az bőven van, kis hipnotikus csapda is. Próbáljuk meg őket minél gyorsabban elkapni. Ide meg gyorsan jöhetnek le szerintem a büntetőcellák is. Mert igazából ennek a küldetésnek szerintem ez a legnehezebb része. Fene egyen meg titeket. Megint ott valaki kegyetlenkedett. Kell kicsit várni. Még újra töltődik a szupererő. A 10.000 pénz meg is van. Működik a savfürdő, a csatorna is. Nincsen itt akkora probléma, kérem szépen. Egyébként meg ezt lehet szinkronizálni a különböző gépekkel. Innentől kezdve ez azt fogja jelenteni, hogy csak innét tudunk befogadni áldozatokat. Ami azért jó, mert ugye ennek a csiknak kéne egyre gyorsabban jönnie. Szerintem teszek én még ide bebüntető cellákat. És szinkronizálom a gépekkel is. Itt még bőven elférnek egyébként. Ez rengeteg ilyen börtöncella lesz, de nem baj. Innét Vladimir képétől jöhetsz ide, a punching bagből ide, és innentől kezdve akkor elvileg máshonnét nem is tudnak fogadni embert, csak ami oda van szinkronizálva.
ez meg fogja könnyíteni, illetve gyorsítani a dolgunkat. Abba inkább bele se gondoljunk, hogy egy ilyen óriás teáskannában vajon miket élhet át, akit beraknak. Most már magas színvonalon fogjuk tudni kiszolgálni kedves vendégeinket, és gyakorlatilag mindegyik helyiség nyitva áll. Úgyhogy most már tényleg csak várni kell, illetve azt elérni, hogy ne legyen túlságosan nagy a pánik. Úristen! Na most itt egyszerre kettőt is elkaptam. A vámpírvadászok elég durvák, nesze. Kicsit úgy érzem magam, mint hogyha a Dungeonsben lennék ilyenkor. Annak vannak ilyen földön túli megoldásai, igen. Legalább ez mondjuk most már pénz szempontjából nem akkora para. Kb. Mindenhol kitört a pánik, ez meg még össze is húgyozta magát idegességében. Hát, csoda egy játék ez. Minion eliminated. Akkor valahol még van itt nekünk egy vámpírvadászunk, csak hol? Őt kéne megkeresni. Most nem találom, de... mindjárt meg lesz-e. Hogyha elhányjátok magatokat, az a legkevesebb. Lehet megint be kell majd zárni egy-két dolgot. Mi van? Nincs elég vér, de van. Mindenből van egyébként. És még rendelek is. El kéne kapni egy vámpír vadászt. Itt a felügyelő. Jó, ezzel 75 mínusz. Ez most nagyon jól jött. És még itt is lehet vadászgatni. Meg vagy. Sajnos már későn, mert egy minionemet kivégezte. De nem baj. Veszünk fel helyében 4 másikat. Jó, ezek már elmenekülnek, az nem is érdekes. Úgy látom, hogy még egy olyan 7-8-at kéne beszállítani. Ez a baj, már nagyon nehéz átlátni ilyenkor. Sikerült ezt a küldetést is megcsinálni. 20 000 pénzt kaptunk, és ezzel sikerült az új kerületet kioldani. Ez pedig nem más, mint a Seaside Haven nevezetű kerület, amely gyanítom majd egy tenger melléki kerület lesz. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a jó hosszú kimerítő szerdai szimulációk, és ez volt a Blood Bar Tycoon 4. részének a bemutatása. Ha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes és rémálommentes éjszakát kívánok, sziasztok!